Nagy közfelháborodást keltett a Gyudin elkeres jelöltje körüli mizéria. Galambosi Peti, az elkeres jelölt nagy bajban van. Kaptuk nemrégen az információt. A tavalyi diákpolgármester, a szintén elkeres Kozma Dávid bizalmatlanul fogadta Peti jelölését, és közölte, nem szívesen adná át a helyét neki. A következő felvételek közvetlenül a tárgyalás előtt készültek. A felvételen tisztán látszik, hogy a gyulai diákság megalapozatlannak véli a vádakat, véleményüket hatalmas transzparensekkel nyomatékosították, Peti azonban bizakodó, szavai nyugtatóan hatott. Nyugalom, emberek! Rólam van szó, ezt is megoldom, nincs vész, nincs vész! Tárgyalást megnyitom. Az idézettek megjelentek. Felkérem a vád képviselőjét, Kozma Dávidot, ismertesse a vádokat. Vádolok azzal, hogy félrevezetted a diákságot annak szívlelésével, hogy alkalmas vagy a diákpolgármesteri feladat ellátására. Viselkedéseddel megsértetted az Erkel Ferenc gimnázium házirendjét, továbbá kételjeim vannak afelől, hogy a város vezetése előtt hitelesen képviseled a diáktársaim. Nem értek ezzel egyet. Köszönöm, ügyvéd úr, de kiállok saját magam és diáktársaim igazáért. Nem ért váratlan az alaptalan vádaskodás. A programom ismertetésével szeretném bizonyítani, hogy megválasztásom esetén a gyulai diákság egészének a javát fogom szolgálni. Tudom, hogy rengeteg amatőr, de annál tehetségesebb fiatal zenész, zenekarban jön. Jó lenne esélyt adni neki, kicsit több lehetőséget a fellépésekre, sőt, szerintem még az esti hanglatot is felfektik, hogy egy-két jó koncertes sétálkozik. Tavaly elég sok mindent ígértetek ti is, és a legtöbbét meg is valósítottátok, de ilyenkor sajnos előfordul az, hogy egyes programok háttérbe szorulnak, és nem ők. Ilyen nevezzük sportnak a biciklizés és a deszkálás. Tavaly sokak nagy örömére megépült a skatepark sportpályán, ahol a biciklisek és a deszkások kedvükre gyakorolhatnak, de szerintem még több teret engedhetnénk nekik, több biciklis bemutatóval és egyéb ilyen dolgokkal. Az együtteseken kívül akadnak még tehetséges diákok is városunkban. Akadnak zenészek, akik sajnos nem találtak vonnára, vagy a hangszerük miatt, vagy azért, mert nincs is szükségük másra, önmagában is teljesen tökéletesek. Akadnak humoristák is, akikben több száz vicc rejtődik. Hát csak nem mindig jön össze nekik. Bocsánat, a túl hivatalos hangnemért, nem megszokott tőlem, de mégiscsak egy tárgyaláson vagyok. Tisztelt döntéshozó! A polgármester jelölt által előadottak meggyőztek arról, hogy az ellene felhozott vádak alaptalanok, és támogatom a polgármesterré választást. A tárgyalást berekeztem, és kihirdetem a döntésem. Peti személye és programja biztosíték arra, hogy vezetésével